Szép jó estét kívánok mindenkinek, szeretettel köszöntök mindenkit a Magyar Művészeti Akadémia irodalmi tagozata nevében az Élő folyóirat című sorozatunk új estjén. Ahogy a Mulinón is látszik, ez a negyedik évfolyam, negyedik szám. Mezei Katalin tagozatvezető asszony, Kossuth Díjas íróbarátunk azért indította annak idején ezt a sorozatot, hogy azok a műhelyek, folyóiratok, amelyek nagyon fontos szerepet játszanak kulturális életünk szervezésében, fiatal tehetségek felkarolásában, azoknak a műhelyébe bepillantást engedjünk. Legyen egy beszélgetés, felolvasás, hogy minél Kárpát-medencei szinten minél több fórumot megismerjünk. A családias együttlétet be tudom annak is, hogy most jelen pillanatban 6 órakor velünk párhuzamosan még plusz 4 rendezvény zajlik a PIM-ben, az Írószövetségben, a könyvesboltban. Úgyhogy bízom benne, hogy azért ott is jól fogják magukat érezni, hogy itt jó lesz a hangulat, az garantálom. Ma este az Előretolt helyőrség című irodalmi kulturális melléklet fog bemutatkozni, illetőleg a mögötte felépült Íróakadémia és könyvkiadó. Ez a lap 2017. novemberében indult, megyei napilapok heti mellékleteként, ezzel visszacsempészte a kortárs magyar irodalmat a családok konyhaasztalára. Én szerintem ez egy nagyon fontos fegyvertény. A másik, hogy jelen pillanatban ez alap 260 ezer példányban lát napvilágot, ez egy másik nagy tett. Úgy gondolom az irodalmi közéletünkben nagyon rég volt erre példa. És akkor nem szeretném Nagykopán Zsolt barátom kenyerét elvenni, de még annyit megemlítenék, hogy ez a lap most már lapcsaláddá alakul. Demeter Szilárd, aki ezt az egész vállalkozást elindította, úgy döntött, hogy Erdélyben, Felvidéken, Dévidéken és Kárpátalján is induljon egy ilyen melléklet helyi szerkesztőségekkel, helyi tartalommal. Az erdélyi számnak most már Erdélyben már a harmadik számot bocsájtottuk útjára pár nappal ezelőtt. A kárpátaljai és felvidéki próbaszámok is megjelentek a nyár folyamán, és ünnepélyesen bejelentem, hogy a vajdasági melléklet is indul, hó végén meg fog jelenni az első szám. Én ennyit gondoltam fölvezetőnek, szeretettel köszöntöm a szerkesztőség valamennyi tagját, az Íróakadémia hallgatóit, és nagy tisztelettel megkérem Boncida Éva felelős szerkesztőt, Nagykopán Zsolt prózaszerkesztőt és Farkas Vámon Endre versszerkesztőt, hogy fáradjanak fel a színpadra. Kedves elnök úr, aki amúgy a lapnak is a főszerkesztője, tehát kedves főszerkesztő úr is, nagyon szépen köszönjük a lehetőséget és a felvezető szavakat. Én Nagykopán Zsolt vagyok, én vezetem az estet, illetve a próza rovatát ennek az Előretolt helyőrségnek. Mielőtt a beszélgetésre térnénk, mondanék néhány szót erről az Előretolt helyőrségről, ami azon túl, hogy egy kiváló Rejtőjenő regénynek a címe, a 90-es években Kolozsváron honos irodalmi lapnak és irodalmi társaságnak is a neve volt, illetve most egy Íróakadémiának és a mellékletnek is a neve. Ez így most hirtelen egy kicsit soknak tűnhet, de hogyha egy picit időrendbe szedem, és elmondom, hogy mi miután következett, akkor lehet, hogy egyszerűbb lesz. 2016-ban kormányzati akarattal és szándékból Orbán János Dénes létrehozta a Kárpát-medencei Tehetséggondozó Nonprofit Kft. Nevű Nonprofit Kft.-t, amely többek között azért is, hogy könnyebb legyen megjegyezni a nevét, elkezdett működtetni egy Előretolt helyőrség nevű íróakadémiát, ami egészen páratlan vállalkozás, hiszen arra tesz próbát, próbálkozást, azt próbálja meg, hogy írókat, szépírókat képezzen tehetséges fiatalokból. Felmerülhet természetesen a kérdés, hogy mennyire lehet tanítani a szépírást. Mi itt az Íróakadémián úgy gondoljuk, hogy amennyiben valaki tehetséges, akkor technikai fogásokat megtanulhat, és a kettőnek a szerencsés kombinációja aztán mindenféle kiváló műveket eredményezhet. Az Íróakadémia mellett elkezdett működni nem sokkal az Íróakadémia elindulása után egy könyvkiadó is. Ez most már közel 30 kötetet adott ki,
közöttük például a ma esti fellépőink közül Dezső Katának és Pataki Tamásnak a könyveit, és ahogy főszerkesztő úr is mondotta, tavaly novemberben elindult a kulturális melléklet. Úgyhogy bár egy neve van, sokfelé tart ez a vállalkozás, irodalmi vállalkozás, de mindannyian egy irányba törekszünk, remélem ez ki fog derülni a mai estből. A műsornak két része lesz, az elsőben a szerkesztőkkel beszélgetek, és a második részében pedig felolvasnak az akadémia hallgatói, de mindenek előtt megkérném Marcsák Gergelyt, hogy két dal segítségével nyissa meg a mai estet. Bakus Kis Károly kárpátaljai költő két versét szeretném előadni, elsőként a Cím nélkül című verset. Itt kínok laknak, meg örömök, a szélben álmok járnak este. Itt végtelenek a körök, a fák tornyai zöldre festve. Itt esők mosnak és örök, szálai éles dróttá hűlnek. Itt kínok laknak meg örömök, s az örömök kitelepülnek. Itt esők mosnak és örök, szálai éles dróttá hűlnek. Itt kínok laknak meg örömök, s az örömök kitelepülnek. És Bakos Kis Károly útlevél. Az útlevélben nem lakom, a kép se rajt, nem én vagyok. Ha visszahoz, mi el se hajt, a sorompó se végtagom. A pult mögött nem áll az őr, nem kérdi, merre miért megyek, és nem vigyázza puska csőr, sem ide, sem oda léptemet. A négyzetek betét lapok, a gája engem nem kerít, kitölti bár a megszabott idő határt a létem itt. S hogy meddig szól a vízumom, azt halandó nem éri át, csak önmagamnak mormolom, te bolond, hány hét a világ? S ahány a hét, hát annyi táj, akárha el sem mozdulok, mert szól a szív és szól a száj, de az útlevél nem én vagyok. Mert szól a szív és szól a száj, de az útlevél nem én vagyok. Marcsák Gergely az akadémia második éves hallgatója, de amúgy a Debreceni Egyetem PhD hallgatója is. Vári Fábián László munkásságából írja a doktori disszertációját. Nem csak dalszerző, hanem költő is, és ezt ma este be is bizonyítja. Többször fog még zenélni, de előtte beszélgetünk néhány szót az irodalmi és kulturális mellékletünkről. Boncidai Éva felelős szerkesztő és Farkas Velman Endre versrovat szerkesztő segítségével. Mivel a
nem sokára már egy éve lesz annak, hogy megvan ez a lap, de még mindig nem mondtuk el elég helyen és elég sokszor az egésznek a történetét. Én először arra kérném Boncidai Évát, hogy néhány szóban meséljen arról, hogy hogy alakult ez a lap, és hogy jutottunk el a 43. számig, ami most jelenik meg szombaton. Nyilván ennek a lapnak is lehet majd azt mondani, hogy lesz egy hőskora. Az indulás az, ahogy annak idején az akkori főszerkesztőnk Demeter Szilárd fogalmazott, ez egy kicsit kötszurkálás volt, mi így hívtuk. Egy olyan módot kerestünk, hogy eljusson az emberekhez az a fajta irodalom, amitől talán nem idegenkednek. Sokan sok helyen elmondták, hogy keletkezett egyfajta szakadék az olvasó és az író ember között, leginkább akkor, amikor az író emberek elkezdtek olyan dolgokról írni, és olyan nyelvezeten, ami távol állt attól a valóságtól, amit az olvasók valóságként ismertek fel. Mi ez ellen szeretnénk fellépni. Ez, bár a lapunk neve, hogy előretölt helyőrség, kicsit azt sugalná, hogy valami fajta militáris indulat van ebben, nincs ebben semmi. Egy teljesen békés mozgalom. Amit mi elképzeltünk, hogy a legfontosabb dolog, amit felvállalunk, az egyfajta értékközvetítés, amiben az irodalom az legalább olyan hangsúlyos, mint például a képzőművészet. Ezért van az, hogy minden lapszámunkat képzőművészeti anyaggal illusztráljuk, vagy egy-egy tárlatanyagát mutatjuk be, vagy felkérünk egy-egy képzőművészt, hogy válogasson egy olyan reprezentatív összeállítást a lapunk számára. Ezen kívül a másik hitvallásunk, ha hangzatosan akarom megfogalmazni, akkor az, hogy mondható és használható irodalmat közvetítsünk. Itt a mondható az elsősorban nyilván a versekre értendő, hiszen a magyar ember számára a vers az az ünnepek része szokott lenni. Most mindenki emlékezhet a néha hosszasra nyúló iskolai ünnepségekre, vagy templomi ünnepségekre, de ezeknek igenis nagy szerepe van abban, hogy a magyar emberek költők neveit fel tudják sorolni, és általában azokét ismerik, akiknek a neve és verse elhangzik ezeken az alkalmakon. Amikor nekiálltunk például egy karácsonyi lapszámot, vagy egy nők napjához, vagy a nőkhöz kötődő lapszámot összeállítani, akkor kicsit kétségbe esetten kellett megállapítanunk, hogy nagyon kevés olyan vers született, amelyet ennek az elvnek a mentén itt közölhetnénk ebben a lapszámban. És ekkor volt az, amikor még inkább szembesültünk azzal, hogy mekkora szükség van erre. Vagy amikor visszamentem a falumba, ahonnan származom, ahol a gyerekkoromat töltöttem Szilágybalán, és egy szentestén a templomban ültem, akkor szintén azt láttam, hogy a mai gyerekek ugyanazokat a verseket szavalják, amiket én is 20 évvel ezelőtt. És ez bizony valóban jelzi azt, hogy itt történt egyfajta szakadás, hiszen nem csak arról van szó, hogy a műsorok összeállítói nem elég igényesek, nem kutatják, hogy miket írnak a mai költők, hanem ez sokszor nem jut el. Hiába van ott a világhálón, nagyon sok embernek a nagyon értékes életműve, hogyha valaki naívan nekiáll megkeresni ezeket, akkor nagyon furcsa, és nagyon furcsa dolgok jönnek szembe, és nagyon esetleges az, hogy mit talál. A mi lapunk ebben segíteni az eligazodást. A képzőművészeti anyag fontosságáról még, hogyha beszélnél egy picit, mert bizonyos szempontból ez is eléggé úttörő elképzelés, hogy minden lapszámot, hogy alakult mindez, miért olyan fontos, hogy ezeket a képzőművészeket megismerhesse a szélesebb közönség is? Az is változik, hogy az emberek hogyan járnak kiállításokra, milyen gyakran, illetve mit keresnek. Legutóbb egy festőművésszel beszélgettem erről, aki abban látja azt, hogy az emberek kicsit érdektelenebbé váltak a képzőművészet iránt, hogy teret nyert az a fajta lakberendezés, ami nem törekszik a festmények lakótérbe, élettérbe beemelésére. És a festők, szobrászok talán még nehezebb helyzetben vannak, hogy hogy jussanak el a közönségükhöz. Vannak lapok, tehát nem mi vagyunk az egyetlen, akik ugyanígy segítjük őket eljutni a közönségükhöz,
Mi talán annyiban különbözünk, hogy mindenkiről, akit felkérünk illusztrációra, közlünk egy rövidebb portrét, amiből reményeink szerint az is kiderül, hogy miért épp őt választottuk. Ugyanakkor igyekszünk tematikusan is gondolkodni. Például a legutóbbi lapszámunkban, amelyet Magyar Népmese napi alkalmából szerkesztettünk, Kő Boldizsára felkért képzőművészünk, és ő a mesekártyáival van jelen a labban. Annak ellenére, vagy azzal együtt, hogy nagyon igényes és szép illusztrációs és grafikus munkássága is van, úgy gondolom, hogy az, amit ő a mesekártyáival megvalósít, az ugyanaz a képzőművészetben, amit mi az irodalomban szeretnénk, hogy egy olyan fajta használható tudást és igényes művészet átadást, de ugyanakkor egy kreatív megjelenést mutasson be. Nem tudom, hogy mindenki járt-e már, de valószínűleg igen, Kő Boldizsár játszó terein. Például a Zöld Péter játszótér az egyik leghíresebb, ami a Zöld Péter népmese figuráira, epizódjaira, dramaturgiája szerint épül fel. Tehát olyan játszó alkalmatosságokat talált ki, amelyek egyben szobrok is, természetes anyagokból készülnek hagyományos ácstechnikával, és egy nagyon érdekes képzőművészeti megközelítése ez a mesének, vagy ha úgy veszük, akkor az egyik legizgalmasabb népmese illusztráció, amit én láttam. Ezekből a lapokból amúgy hoztunk magunkkal, és ott a kijáratnál megtalálhatók, ingyen elvihetők, majd nézzék meg, olvassák szeretettel. Farkas Vajman Endre versszerkesztőtől először azt kérdezném meg, hogy miben más az olvasóhoz való viszonya a lapnak, amennyiben más, mint az egyéb lapoké, és ezt a szerkesztői gyakorlatába ő hogy ültette bele? Mi eleve, tehát amint így az előbbiekben is elhangzott, egy kifejezetten olvasócentrikus lap vagyunk, és ezen belül, tehát a versrovatnak nem azért, mert a saját házamtáját akarom dicsérni különösebben, de hogy a versrovatnak kiemelt szerepe és jelentősége van ebben a misszióban, amit magunkra vállaltunk, hiszen érdekes módon ugye az derült ki, hogy míg évtizedekig hiányzott a napi sajtóból, ugye mert hogy az előretolt helyőrségnek a hordozója, az ugye többnyire a vidéki megyei napilapok, tehát ezek hétvégi mellékleteként jelenik meg. Szóval visszatérve, ugye amikor újra az olvasók elé tártuk ezeket a szövegeket, ezeket a verseket, ezt a rovatot, akkor nagyon hamar kiderült, hogy valóban egy óriási hiányt fogunk mi ezzel pótolni. Kifejezetten nagy szeretettel fogadták az egész mellékletet egyébként, hogy a versrovatot különösen. És a kezdetektől az volt a stratégiánk, hogy időről időre olvasói rovatokat is fogunk elhelyezni a labban, ami azt jelenti, hogy az olvasóink számára nyitott marad az a lehetőség, hogy elküldjék a szövegeiket a szerkesztőségünknek, és itt két dolog szokott velük történni, hogyha a véleményünket kérik a szövegekről, tehát a közlési szándékon kívül, akkor természetesen véleményezzük ezeket a szövegeket, válaszolunk nekik szívesen, viszont a jobban sikerült verseket időről időre egy-egy oldalban összefoglalva közölni szoktuk. Tehát a gyakorlatban ez többnyire így nyilvánul meg, és egyébként mint szerkesztői elv ugye nagyon fontos az, és még egyszer hangsúlyozom, hogy olvasható szövegek kerüljenek az olvasók elé. Tehát itt nyilván ez a szakadék, ez éppen azért alakult ki, hogy amiután elkezdtek az irodalmárok a szakmának és a saját maguknak írni, tehát a többé-kevésbé olvashatatlanná vált a verseknek pont az a szegmense, ugye, amelyik arra lett volna hivatott, hogy a közönséget tartsa az irodalom közelében. És akkor most gyakorlatilag ennyi történik, hogy ezt a csorbát próbáljuk kiküszöbölni és visszahelyezni a verset oda, ahol a helye van az olvasók elé. Nem sokára elindul az előretolt helyőrség online változata. Ennek a portálnak Farkas Vajman Endre lesz a főszerkesztője. Mondanál-e néhány szót arról, hogy fog kinézni, miben lesz más, mint a print, és milyen terveid vannak vele? Hát a portál az ugye természeténél fogva
multimedialitásnak egy olyan eszköze, ami sokkal több lehetőséget ad a szerkesztők számára. Ez azt jelenti, hogy alapvetően tartalmazni fogja a Magyarország, illetve a határon kívüli mellékletek teljes tartalmát. Emellett pedig ugye itt helyet tudunk biztosítani másfajta tartalmaknak, olyan anyagoknak, amelyekben azonnal tudunk reagálni a kulturális élet aktualitásaira, ezen kívül pedig videóanyagok fognak reményeink szerint felkerülni a portál oldalára, meg mindenféle hasznos és jó dolog. Tehát azért nem lehet itt túl nagy tervekről, meg pláne ígéretekről beszélni, mert itt is valószínűleg az lesz, mint minden a kezdő vagy induló orgánomnál, hogy ki kell várni azt, hogy a gyakorlatban a lehetőségeink meddig fognak terjedni. Tehát most nem ígérhetem azt, hogy napi frissítésű, mit tudom én, vlogok és egyéb ilyen rovatok lesznek, nem, meglátjuk, mi lesz. Igyekszünk a legjobb tudásunk és lelkiismeretünk szerint építeni ezt az utat is. A szerkesztőség lelke és motorja, Boncida Éva, ezt azért merem ilyen bizalmaskodva mondani, mert együtt dolgozunk a lapnál, és ezt nap mint nap láthatom. Arról, hogy mi az ő felelős szerkesztői elképzelése a jövőről, és egyáltalán hogy válogat témát, hogy szervezi meg az újabb és újabb lapszámok megjelenő szövegek beszerzési útját és a labba való bekerülésének az útját, mesélj néhány szót. Nagyon egyszerű szempontok vannak. Az egyik az, amit félig már elkezdtem mondani, hogy a lapunk mindenek előtt igyekszik egy értékrendet is közvetíteni. Ez azt jelenti, hogy tematikus lapszámokat szoktunk szerkeszteni a nagyobb keresztény ünnepek köré, a nemzeti ünnepeink köré. Ez eleve ugye meghatározza a tematikát, úgy képzőművészeti téren, mint akár az irodalmi rovatok esetében is. A másik pedig, ami szintén fontos számomra, hogy ismeretterjesztő anyagok is legyenek a lapszámokban. Ezt nem szoktuk, illetve szoktuk, csak soha nem válik elég hangsúlyossá, hogy ez nem egy irodalmi lap, és nem is kíván az lenni, hanem ez egy melléklet, egy irodalmi kulturális melléklete napi lapoknak, és pont azt a pluszt kívánja képviselni, ami a napi lapok rohanásában nem fér bele. A másik, ami egy szintén fontos vállalása ennek a lapnak, hogy a vidéki olvasókat szólítja meg, és olyan kulturális tartalmat szeretnénk eljutatni hozzájuk, ami nem Budapest központú. A napi sajtóban is dolgozom, és pontosan látom azt, hogy milyen eséllyel jut be Budapest akármelyik kerületének bármelyik galériájában megrendezett kiállítás, akár az országos sajtóba, vagy egy vidéki múzeumnak a nagyon komoly programja milyen módon tud elsikkadni mondjuk egy rohanósabb napilapos tempóban. Például az asztalon most látható a nagybány, az úgynevezett nagybányai lapszámunk, ami igazából a kiskunhalasi lapszámunk. Ez az attól érdekes, hogy annak idején követtük a Szehozó kincsek útvonalát, amikor vándorolt a kiállítás, és minden városból írtunk riportokat. A múzeumok majálisán átadtak két fontos szakmai díjat, az év kiállítása és az év múzeuma díjakat. Ez nagyon fontos a múzeumi szakmában, és egy nagyon fontos visszajelzés. Mind a két díjat vidéki intézmény vehette át, az egyiket a soproni, a másikat a kiskunhalasi. Mi ellátogattunk Sopronba is, az év kiállításán dolgozók pedig a legelső mondat, amikor visszahívtak a riport után, hogy ennyire részletekben menően még senki nem írt a kiállításukról, és egy olyan kiállításról van szó, ami méltán nyerte meg az év kiállítása díjat, gyerekek kedvence, hatalmas népszerűségnek örvend, de amíg eljutottak a reprezentációban, az csupán annyi volt, hogy sok lap leközölte a sajtóközleményüket. Hasonlóan jártak a kiskunhalasi kollégák is, ami egy külön érdekes történet, hogy a bai házaspár, egy orvosházaspár 750 millió forint értékű képzőművészeti gyűjteményt adományozott a Kiskunhalasi Múzeumnak, nagyon bölcsen meghatározott feltételekkel, és e köré, a gyűjtemény köré csodálatos programokat szervez ez az intézmény.
Nem tudom, hogy Magyarországon tényleg gyakran történik-e ilyen, hogy valaki ilyen értékű adományt juttasson közintézménybe, de nem volt tele vele a napi sajtó, legalábbis velem nem jött szembe egészen addig, amíg meg nem ismerkedtem a Kiskunhalasi Múzeum igazgatóval pont a díj kapcsán. Ezeket az űröket szeretnénk betölteni, és ezeket a figyelmetlenségeket szeretnénk egy kicsit orvosolni. Tehát a témák részben szembe jönnek, részben a naptári év adja, és hogy hogy találom meg az embereket, vagy hogy nem, abban nagyon sok a gondviselés, nagyon sok a szeretet, és nagyon sok az érdeklődés. Aztán pedig előbb-utóbb megtaláljuk azokat az embereket, akik örömmel állnak bele ebbe a munkába. Nagyon szépen köszönöm. Az est végén természetesen lesz lehetőség még kérdezni. Most viszont tovább haladunk a második részéhez. Megkérném Gergőt, hogy ez zárja le az első részt, és nyissa meg a második részt egy kis gitárjátékkal. Egy ungvári költő, Tárci Andor verse következik. A címet Többet kaptam. Picit nyitottad meg az ajtót, s eréssel bomlott a világ. Tavaszi fákról érett alma, nyár végi gajról friss virág. Picit nyitottad meg az ajtót, és nagy kapu reteszett át. Elém lilában habzó kertet, s incselkedő lábak nyomát. Na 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 na. Többet kaptam, mint bárki más. Akác virágot szétroppantva, világ végét, s feltámadás. Egy újabb Bakos Kis Károly vers, a címe Nincs. Nincs az, amit nem hagysz hátra, ha eljöttél, hogy földbe. Padlásra, de mentségeket se keres. Nincs az, amit nem hagysz hátra, ha eljöttél, hogy földbe es. Szíved ne hord a padlásra, de mentségeket se keres. Ha erőd nincs a maradásra, hogy magad árnyéka lehess, nincs az, amit nem hagysz másra, ha eljön majd, hogy földbe es.
És akkor áttérünk az est második részére, amelyben az előretolt helyőrség Íróakadémia pályakezdő hallgatói fognak felolvasni. Elsőként közülük Dezső Kata, aki újonnan megjelent könyvének fülszövege szerint értelmezhetetlen jelenség. Mégis amit tudni lehet róla az az, hogy az Íróakadémia harmadéves hallgatója, illetve a Pécsi Tudományegyetemre jár, megjelent az első könyve, és az irodalmi jelen debütdíjában részesült, illetve a Magyar Penklubtól megkapta a Janus Pannonius Kelidon díjat. Erősen intellektuális fogantatású és igényű verseket ír, úgyhogy érdemes jól odafigyelni. Dezső Kata. Tundra. Gyújtott homlokú őzek és messzesedő porcok az erdőben ragadt szarvasok tetemein. A régi állatok lelkében aténi fény van. Minden kedves játékodat műanyagdobozban őrzöd, a kötődésnek nincs helyigénye, ritkán vizsgálod őket, nem jellemeznek téged mondod, de átveszed sérüléseiket. Gólyafészek, csodálkozol. Hogy tudna bárki minden évben szilárd fészket építeni egyre képlékenyebb póznasorokra? Löszfalakban álmodó fecskékre gondolsz, mielőtt újra figyelni kezdesz, megvárod a soron következő kilégzést. Nehéz szavak vannak az aszfalt alá hordva, csak akkor látni őket, ha nyáron a forró bitumentől kipárolognak az alsóbb rétegek. Egy ismeretlen csonkasziget fölé hajolsz, megérted a földben munkáló magvas erőt, a gejzírfakasztó mechanizmust és új földrajzi korokon keresztül a pusztítás szókészletét. A mindentől délnek fordulsz magad felé. Ég és talaj. Az erkélycek között vidéken is démonok laknak, senki nem tekinti magáénak őket, talán félnek, hogy hozzájuk tartozik valamennyi, és elfordítják fejüket, amikor kezdődik a válogatás. Budapest felosztása társadalmi falvak szintjén történik, nem kerület jelleget, a deprivatizáció eszközeit kell keresni. Az egész ország lemodellezhető abból, mit hagy hátra belőle egy ipari kézműves a gyárszegélyen éljük javára. Szuvenírként hazahordjuk más Európák maradékát. Megelégszünk azzal, hogy a felét meghagyták valaminek, amit csak egészként lehetne leélni. Kereskedelmi útvonalakkal vesszük körbe magunkat, életképtelen gazdaságok mellé telepszünk, és csendben elhordjuk azt, amiből más népek patkányai kevesebbet lakomáztak. Utca épül, iskola, fedezet nélküli gyerektörvény. Ezt a hazát nekünk kell majd eltemetni. Helsinki. Glóriád vetett rád a tompa utca lámpafény. Először hagytuk ki 26-án az ünnepnapi háborúkat. Hideg volt a kezed az esőtől, testedről foszlottak az évek, békét akartál nyúlánklankák felett pihenni. Azóta sok reggel elmúlt, sok napsütéses óra, a kerti színek egy árnyalattal világosabbak lettek. A természetben nincsenek stádiumok a gyászra. Ma 5 éve vágtuk ki a körtefákat, 4 éve korhadt el a diófa, 2 éve jött az első unoka, 1 éves fejemben ez a számvetés, és ez lesz talán az utolsó szülinapunk. Az egészségesen rügyező fák fordított tüdőlebeny alakúak, az emberi természet mellett szükségszerűen van természeti ember, aki szelíd a bokrokkal, állatokkal szemben, tiszteli a kontinenseket mozgató vizet, a fagy formáló erejét, tudja, hogy a közösségek összetartása szempontjából első a szálerdő, majd a ritkás, az utolsó a család. Fél lábon is kihordjuk ezt a síkságok és hegységek közé szorult életet. Uranium City. A közlekedési porban a tűzoltóság előtt gyerekek guggolják körbe képzelt vásznukat. Aki elhalad mellettük, hajlékonyságukat irigyli, pedig a rajzot kell nézni, a koncentrálástól kidugott nyelv felől, a tünékeny felületek vésett játékszabályait. Megjelennek később a kutyák is, akik a menzán hideg ebédet kaptak. Az egészségügyi reform elveszi az ételek ízét, amúgy is sós az izzadás, pótolni kell. A tévétoronynál nem panaszkodik senki, ott több póráz van és több járta. Megmenekültek a gyerekek, hazamegy mindenki a képről, beáll a szürkeség, illata van.
Tompafényű kristálykavicsok a folyó medrében, a halak szálkáiban mérhető amplitudójuk. Minden lerakódik, amit nyugatról ide hord a szél. A város kérget növeszt, az erdő hangjai lerombolják, reggelre sorba rendeződnek a központi erők, közelítek, párologsz. Meghurcolt nyugodtság húzódik a tájban, folyóerek tapadnak bőröd alatt, kód nélküli kék. A természetnek vissza kell adni, ami megilleti, tért porcokat, kiáltást, fényevő bogarakat, a tűzoltóság elől hiányzó gyerekeket, a kutyákat, amiktől félnek, a tél hajléktalanjait, a falvaktól kijátszott távolságokat, a menekülés irányát, a verésekben a megszólítottságot, mielőtt még a fák is lemondanak rólunk és elfelejtenek. Síkmodellek. Parancsra nőtt virágokon lépek, tulajdonom már minden fa modell, enyém a táj. Megtartó vidékek képével élek, abban alszom el. Aktot tár elém a csapzott mező, a levegő belengi, a vásznon síkságban nyugvó szétrúgott redő. Két lepedő tartja minden álmom. Derengő délibáb most a város, minden hegy peremén Istenhez ér. A kopott macskakő már csak álmos barnának látszó néma kőfedél. A horizont ad sík falat a háznak, a tompa holtsugár messzeli puhán. A tájon élők még sose fáztak, tűznőtt az eladott búza után. A falvak ifjúsága felnő, a kukorica lent felejtett magja, a honvágy szétvert, kúsza felhő, jövő most a visszaút a hamba. Köszönöm szépen! Dezső Kata Rédicsen született Magyarországon. Nem ott él, de Magyarországon született. Köszi. Marcsák Gergő kárpátaljai, mi itt erdélyek vagyunk, és Lecó Bence, a következő felolvasónk pedig felvidéki. Azt már meg se kísérelem megmondani, hogy hol született, de felvidéken. Rövid, nagyon groteszk történeteket ír, erős történelmi érdeklődéssel bírnak ezek a történetek, vagy egy részük legalábbis, és kis színes érdekesség, hogy ő tördeli az előre tolt helyőrséget, tehát kettős kötődése van a társasághoz és a laphoz, de erről a kettős kötődésről még ma este lesz szó. Megkérném Lecó Bencét, hogy olvasson föl. Aztán leverték a korinthoszi oszlopok díszítéseit, csak úgy, mint az összes szobrokét. A freskókat lefestették vörössel, mint a vér, vagy a lenyugvó nap után maradt ég volt. A könyveket, a bölcsesség és a hatalom könyveit mind-mind egy kupacba rakták, és tüzek lobbantak, mint a gyűlölt korok mágiái. Éget húszszaga helyett éget papír édeskés illata terjengett. Éjszakánként látni lehetett, mely városok vannak előrébb, hol piroslik jobban az ég volt. Már a hold sem sütött. Egyre furább házakat építettek, miközben a régieket felgyújtották, és ami nem volt éghető, azt lerombolták, és helyét is besózták. Az olajfestményeket mind a tűzre dobták, és gyermekrajzokra mondták, ez a művészet. Minden jelképet levertek, s a házak falait tisztán hagyták. Hatalmas ablakokat vágtak, s azok a tüzek fényeinél visszatükrözték arcukat. Mikor már a nap sem sütött ki, mindenhova lámpásokat helyeztek, és kiáltották. Hatalmas az ember, hatalmasabb mindenkinél. Semmiféle feljebb valót nem tűrtek meg, az alázatot átvette a dac, pedig tudták, ez a vesztükbe viszi őket. Aztán elkezdték megölni azokat, akik másképp hittek, vagy egyáltalán hittek. Bitókat ácsoltak két nappal látéve, hogy emberi törvény szerint ítélkezzenek. Később már törvény sem kellett, csak pár borgőzös lehellett egyetértő suttogása, és már lendült is a kötél át az első fa legalacsonyabb ágán. A világot kifordították a sarkaiból, Atlantiszt a hegyekbe, Rómát a tengerfenekére képzelték. A hegyekbe leereszkedtek, a völgyeket megmászták, égetett az éj, és simogatott a nappal. Az emberek is kifordultak önmagukból, éltették magukat. Aztán visszájkodni kezdtek. Már senki sem emlékezett a boldog idők békességére, halompapír fölött veszekedtek és gyilkoltak. A gyilkosság erény lett, a gyilkosból hős. Így várták hát a végítéletet.
Következő novella az Isten veled hazánk címet viseli, és a Pserovnál lemészárolt 350 magyar és német emlékére íródott. Anya, akkor most mind haza megyünk? Könnyes szemmel néz anyjára a gyerek, miközben a választ várja. Mint a heringek, úgy szorulnak a marhavagomban mindannyian, de már hazafelé tartanak. Haza kincsem. Öléli magához az asszony a gyereket. Nem sírt eddig, de legördül egy sós csepp fehér arcán, mikor kimondja. Haza. Kezdetben féltek a legionáriusoktól. Mindenki tudta, hogy pár hónapja Pozsonynál felkoncoltak 100 magyar Leventét, és amikor a csetisz beszámolt nekik arról, hogy hazatérhetnek, mindegyikük gyanakodott. Aztán, mikor a saját szemükkel látták az értük küldött vonatot, mindannyian megnyugodtak, sőt, még meg is köszönték a tisztnek, hogy emberségesen bántak velük. Vonat fut be a szomszéd vágányra, az egyre lassuló kattogás elülésével halk harmonika szó és részeg nevetés szűrődik ki a deszkák közül. A gyermek apja sóhajt egyet és arra gondol, de jól is esne egy kupica pálinka. Mikor egy évvel indultak, csak arra tudtak gondolni, hogy Isten veled, hazánk, soha többé nem látunk. Nem is a csehek vitték őket, hanem mikor vonult vissza a német hadsereg, velük tartottak, nem akarták átélni az oroszok által elkövetett rémtetteket. Nem kellett egy nem kívánt temetés semmelyik családba, és az orosz katonák csábítási módszereivel sem voltak kibékülve a lányos apák. Élénkebbé válik a beszélgetés a kocsiban, oldotta a hangulatot a másik szerelvény részeg mámora. Az apa közben az állomás felé pillant, épp csak le tudja olvasni a halványon kivilágított feliratot. Pserov. Talán még azt is tudja, hogy itt őskőkori temetőt tártak fel, és milyen gazdag lelet látott napvilágot. Magyari! Harsamborgőzösen az éjszakába. A vagonban az emberek ajkára fagy a szó, a mellettük álló szerelvény kocsiaim pedig felrántják az ajtókat, majd részek szlovák katonák ugrálnak ki az éjszakába, és eszeveszetten üvöltve tépik fel a magyarokat szállító vagonok zárjait. Az első pár embert puskatussal leütik, majd a többit kiparancsolják a peronra. Az anya magához szorítja lányát. Nem lesz semmi baj, kincsem. Csak meghallották a magyar szót. Egy óra múlva a később érkezett vonat kifut az állomásról, tovább indul Pozsonyba. A katonák már elterültek kényelmesen a kocsiban, tovább tart a mulatozás. Hosszú az út Vilzon városáig. Köszönöm szépen! Egy újabb kettős kötődésről is szót kell ejtenünk. Marcsák Gergely és Farkas Velman Endre egy nagyon érdekes vállalkozásba kezdtek másfél évvel ezelőtt. A Római Disznó című verseskötet egyes verseinek dalszöveggé változtatásával és megzenésítésével egy olyan előadás jött létre, amelyet a két szerző rendszeresen elő szokott adni. Ebből hallgatunk meg most, ha jól tudom, két dalt, és ezt követően megkérem Gergőt, hogy a saját verseiből is olvasson föl néhányat. Tehát Farkas Velman Endre, Fekete rongyokban. Fekete rongyokban a lelkem, pulzáló fényes híganyag, most már a földhöz tartozik, mióta föntről elszakadt. A test sorsa a fájdalom, a léleké a nem lét, s ha én már nem is fájdalom, anyagtalan az emlék. Árnyékok vannak éjszakák, arcod át járó tengerek, partjukon folyton ott vagyok, hol lennem most már nem lehet. Ér egy gyümölcs, izgág a villogás, hallgat az agy, a test beszél, benne az idő kanyarok, kívül pedig csak fúj a szél. Magány vagy lassú kín halál, lehet, hogy most már egyre megy, és elhallgat a félelem, lélekből testbe átmenet.
árnyékok vannak éjszakák. Arcod át járó tengerek, partjukon folyton ott vagyok. Hol lennem most már nem lehet. Árnyékok vannak éjszakák, arcod át járó tengerek, partjukon folyton ott vagyok. Hol lennem most már nem lehet. Ugyancsak Farkas Verman Endre verse, a 40. Én gyűlölöm, hogy én vagyok, most életem egy hídra néz, akit a múltja elhagyott, jövőjét látni nem nehéz. A hídon innen én vagyok, s a hídon túl a változás, látszik, hogy lelkemben a víz, s a kísértés most árkotás. Mert gyűlölöm, hogy én vagyok, s hogy víz folyik a híd alatt, az állandó s a változó, most eltaszít vagy elragad. Évek, folyók és évszakok, netán a folyó az vagyok, s a hídon állva Mirabó azt kérdi tőlem, mi a lét, mi a halál, és mire jó. Évek, folyók és évszakok, netán a folyó az vagyok, s a hídon állva Mirabó azt kérdi tőlem, mi a lét, mi a halál, és mire jó. Az első vers, amit felolvasnék, a Fekete Tisza címet viseli, és a Tisza eredetének kárpátaljai mondája, az ihletője. Fekete Tisza. Hajam még őrzi, tartja híven az éj fejemre hult színét, és vért szivattyúz gyönge szívem. Ne tartsatok hát gyászmisét, mert élünk, és ahol az úton a két folyónak násza vár, a mármaros engem s a húgom sziklái börtönébe zár. S ha elhagynak a szenvedések, a vén hucul tutajra tesz. Terít egy inget szemfedélnek fölém, s az Úrhoz átevez. Hasamban hordom szégyenemre olá zsiványok gyermekét. Őt rúga, mint az apja tette, és gyűlölet feszíti szét. A magzatvízben úszva érzi, hogy engem verni, ölni kell. A vére bűnre így vezérli csöpkarját, melyel más ölel. S ha elhagynak a szenvedések, a vén hucul tutajra tesz. Terít egy inget szemfedélnek fölém, s az Úrhoz átevez. Ezért, hogy könnyem árja, lassan folyóvá duzzadó kis ér, mit vészes örvénylő alakban halál és gyász együtt kísér. Ha sodra falvatokra téved, s habján a házatok lebeg, ha benne ér egy élet véget, bocsássatok meg emberek, mert elhagynak a szenvedések, s a vén hucul tutajra tesz. Terít egy inget szemfedélnek fölém, s az Úrhoz átevez. Jó vándor! Kérlek, hogyha egyszer királyházára visz utad, a régi várhegyet kerest fel, mert ott alusszák álmukat, kik engem holtig visszavártak, megtébolyult apám s anyám. Sírjukhoz éjjel lépni bátrak, súgjátok nékik, él a lány.
de elhagynak a szenvedések, s a vén hucul tutajra tesz. Terít egy inget szemfedélnek fölém, s hozzájuk átevez. A második vers egy budapesti impresszió. Karácsonyi vásár. Késő ősz volt a Vörösmarty téren. Áradt a forralt borfahéj illata. Standok, boltok közt az adventi fényben ránk talált egy szürkés bankautomata. Néztük, hogy dől a Váci utca népe akcióval vonzó üzleteken át, amíg PIN-kódon beírtam a gépbe, és kezembe kaptam némi valutát. Az otthoniaknak szuveníreket akartunk vinni a Vörösmartiról, nekünk pedig színes gyertya kellett, meg fenyőfa alakú polisztiról. A vásár pedig drága, külföldiek zsebéhez mérték ma itt az árakat. A kofa hellót köszönt vevőinek, s lüktetett tarka turista áradat. Elindultunk hát, két csellengő alak, nézni, mit kínálnak a kézművesek. A tér közepén magamhoz vontalak, majd kalauzunk, a sodródó tömeg vitt, és a legszebb portékát keresve soká bolyongtunk a téren, te meg én. A zsárbóházból kilépett az este, alkonyi cukormász csurgott tetején, mire táskába gyűlt a sok ajándék, csokoládé, hógömb és zenedoboz. Ha gyorsan a megállóhoz érünk, még eljuthatunk busszal a nyugatihoz. Csókot adtál, s a föld remegni kezdett. Máig sem tudok pontos választ adni, ilyennek érezhettük a szerelmet, vagy csak befutott a kisföld alatti. Az izzóktól ékes platánfák alatt őrzi-e rejtét a Vörösmarty tér. A titkos rezgés máig is ott maradt, s rendre felbukkan, ha két száj összeér. Köszönöm. És a harmadik vers pedig egy sztálini lágerbe elhurcolt rab, odahalt rabnak az emlékére íródott, a címe Örök fogság. Rögökbe meredő bordáit közé a lélek immár örökre befagyott. Hogy a végtelennek kezdőpontja van, te, ki odahaltál, tanúsíthatod. Esendő elménk nem foghatja még fel. Magányod hosszabb, mint az emlékezet, és hosszabb, mint a népek földi útja, mely egyenest a pusztuláshoz vezet. Nem vagy lángoszlop, sem vádló maradvány, rossz szónoklatban történelmi példa, csak porladó csontváz, befagyott lélek, mi hazavágy, de sosem érhet célba. S ha Isten egyszer Baskírföldön járna, és rácsodálkozna, hogy kifekszik itt, meséld el neki, mondd, hogy megtalálta végre az utolsó kárpátaljait. Köszönöm szépen. Marcsák Gergely, a kárpátaljai előretolt helyőrség vers szerkesztője is. Úgyhogy igen, csak sokasodnak a kötődések. A következő fölolvasónk budapesti, sőt budai lány, asszony, aki az ERTE BTK-n tanul, és nagyon erőteljes érzelmi töltettel bíró, bevonzó verseket ír, de közben énekel az Angelika leánykórusban, és fényképészként is dolgozik. Bánkövi Dorottyát kérném meg, hogy felolvasson. Asszonyok az ágynál. Csak asszonyok maradtak a haldokló mellett, sötét kendővel takart arccal, nem sírtak, nem felejtettek. Füllett korteremben éjszakák vibráltak, valahánynak másik. Közös egy volt bennük, akit körbeálltak. Tekintetük, mint szombjuk akkor, megnyílt, majd elsötétedett. Külön látták a testet a lélektől, egynek a csalást, a réseket. Az ember feküdt az ágyban, izzadt tarkója mögött felpolcolt párna.
mégis, mint odagurított kő feszült nyakának a merev háttámla. Nem beszélt ő sem, talán nem is tépelődött. A szeméből távozó fény elégtétel volt, maga a hála. Aztán már az sem volt, csak test, irgalomból vagy kötelességből bebugyolálva. Az ágy mellett csak asszonyok álltak. Sötét kendőből kitakart arcuk lenyomata a távozó halálnak. Tudták, mi a dolguk, összehajtották a véres lepleket, mintha majd harmadnap, és összenéztek még utoljára. Blokk. Amikor beköltöztem hozzá, csak a szegénységünk volt közös, a lakásán kívül természetesen. Első perctől láttam valamit a szemében, ami egészen elidegenített, nem csak mert a ráncok kibogozhatatlanságában ült meg, hanem mert ez a tompaság, fénynek nehezen hívhatnám, gyámoltalansággal ötvözte a szigort. Hetek teltek el Lábújhegyen, a neszeket is óvatosan lehalkító órákban, mikor vártuk, hogy a másik elhagyja a közös tereket. A konyhát, az előszobát vagy a fürdőt, ahol a megrodgyant ajtajú zuhanyzó mellé annó a vécét is elhelyezték a szocializmus élmunkásai. A szobám ablaka a temetőre nézett. Gyakran bámultam a békésnek tételezett halottak önkéntelenül meghódított területét. Persze, azt sosem gondoltam volna, hogy a házsongári dombok télen füsttel és nehéz, hideg párával takart sírhelyei voltak éppen milyen közel fekszenek a szomszéd szobában forgolódó idős asszonyhoz. A csend eret vágott. A legkisebb nesz is bontogatta közöttünk a papírvékony falakat. Aztán valahogy mégis kibírtuk egymás folytott szuszogását, és a pár köbméter tisztálkodásra a pazarolt vizet a havi számlán. Amikor azonban közeledett hazaindulásom napja, egy éles hang egyszer csak áttörte a falakat. Fél év alatt nem hallottam annyit beszélni, mint akkor. Lihegve, kétségbe esetten szidott valami apróság miatt, én pedig egy árvaszót sem tudtam kinyögni, mert mind igaza volt abban, amiről akkor is hallgatott. Csak véletlenül tudtam meg az egyik szomszédtól egy 9 emeletnyi liftút közben, hogy az a kislány portré a falamon az egyetlen lánya. Aki tábrázol, pedig még akkor, amikor éppen annyi idős volt, mint én, önszántából. Meghallgattam, fizettem, eljöttem. Tudtam, hogy nem segít rajta a 200 lej, amennyivel többet tettem az asztalára. Tordai út. Hányszor használjuk a szavakat, amik kiürülnek? Kérdezném a zebrán átkelve, ha nem léptem volna már át azt a bizonyos számot. Önkéntes számüzetés egy városban, melyet már azelőtt leválasztottak rólam, hogy megszülettem volna. Ideális hely egy döntésképtelen állapothoz. Cselekvéseim létigék, nincs már felület, ahol fájhatna. Ez az egész csak egy soha fel nem épülő ortodox templom a körforgalom közepén. Általában nem jön a taxi, áldogálok, kivárok. Csehov és a tenger. A napba repült sirályt másnap nyakán kötéllel láttuk. A vízen ringott hassal felfelé, hogy forduljon, hiába vártuk. Pihéiben a búvó nap fénye megfakult, majd a testet magára hagyta. Mintha hóna volna, szárnya alá nyúlt néha egy hullám és felemelte, mint anya az elhasalt gyermekét. De a kő a kötélen nem engedte, tüdejében a víz már átvette az utolsó lélegzett helyét. Így telhettek meg esővízzel a kint felejtett boros poharak az éjjel. Mondta halkan, mintha nem is erről, majd dúdolni kezdte régről itt maradt dalunkat, hogy egy zöld tölgy a tenger szögletében színarany lánc karcsú derekán. Aztán nem folytatta mégsem, porzó víztükör volt a szemében. Jókedvű halott, csak nézett rám.
A korhadstégen a napba repült, és iszabba bukott sirály felé fordult, és megfogta kezemet. Elnémulhattunk volna előbb is talán, mint városi nagycsalád, ha kiér a tengerhez. Sárból férfit. Sárból férfit teremtek magamnak, a napon szárítom anyagát. Hogy érjen, tűzbe tartom, s ha el nem hanvad, hálomba vonom, még ölni tud értem. Tévedéseiből erényt szülök, sajátjaimmal átrátszóra festem, rút alakját, s még fülembe gügyög, lelke helyében öveztem a testem. Eredetébe, az ős forrásba, mikor belém néz, majd magába szeret. Rajtam átlép kéjeltelt házába, fogaim vésnek nyakára vízjelet. Sárból férfit teremtek magamnak. A férfit újra gyermekké kínzom, kevély mellemből a tüskék kihajtanak, s a saját vérem visszafolyik belém. Bánkövi Dorottya az Író Akadémia másodéves hallgatója, és a debütkötete megjelenés előtt áll, úgyhogy keressék majd. Végül Pataki Tamást szeretném majd színpadra szólítani, aki nem csak azért különleges, mert az övé a leghosszabb magyar könyv cím, tudomásom szerint. Murokfiban vérré válik az abszint, és lóvá teszi az ördögöt, hanem azért is, mert ebben a könyvében, ami szintén az a debüt sorozatunkban jelent meg. Szóval ebben a könyvében úgy idézi meg a század elő kiváló szerzőit, közülük is elsősorban Krúdi Gyulát, hogy közben elképesztően humoros és nagyon-nagyon erős hangulatteremtő erejű nyelvet használ, amint azt hallani fogják. Ugyanakkor hőse, ez a Murokfi Tódor Ede, igen jó magyar hazafi, amit szintén hallani fognak most. Tamás, légy szíves, olvasd. Jó estét kívánok! A fejezet, amit felolvasni fogok, annak a címe az, hogy Hungaro optimizmus. Egy nagy zokogás volt a város, esett szakadatlanul, s az olmosult cseppek, mint kis puskagolyok robbantak szét az utcákon futkorázó népség feje búbján. Mindent eláztatott a bolhacom színű szürkeség, a lányok lázas orcái most olyannak tűntek, mintha hamvat szórtak volna rájuk, egymásba kapaszkodva ugrottak át a pocsolyákon. A fontoskodó, siető urak vizes füstöt eregettek a pipájukból, s káromkodtak a bajszuk alatt, szitták a vízözönt, mint a bokrot. Az eső verte a bádok csatornákat, s a rossz lányok arcáról leázott a szajhafesték, láthatóvá téve vízbefúlt nyomorú életüket, amint összekuporodtak az ereszek alatt. Én akkoriban álmosan üldögéltem az elázott pipafüst nevű kávéházban, s rá lehelve az ablaküvegre képzelt japáni betűket rajzoltam az ujjammal, mert rettenetesen unatkoztam, mintha a legvégeláthatatlanabb balföldi panoráma kellős közepére száműztek volna egy esőszagú napon. Töhötömmel és csontosival ültem, haltekintetükkel úgy bámultak ki a kávéházból, mintha viszkalitkába zárt hideg angolnák lennének, s azt a nagy csalit várnák, amit örömes bekapnak, csak húzzák már ki őket ebből a buskomor posványból. Az unalom az asztalunk alatt dorombolt, néha belerúgtunk, erre felmászott és elterpeszkedett rajtunk. Holdkoros bénultságunkból a becsapodó ajtó riasztott fel, és felsziszenve méregettük az iromba ruhákba öltözött, kifogástalan mosolyú idegent. Szakasztott úgy nézett ki, mintha egy ősbemutatóról megszökött színész lenne, akit a két felvonás között megérezte a mímel tapsból áradó bukás bűzös levegőjét, és ezért meglépett. Óvatos duhajként körbenézett, s amint meglátott minket, nagyszájúan, akár egy misszionárius lelkész, már röpítette felénk szórepeszeit. No hát, mit buslakodtok itten, honfivéreim? Mi ez a begúbózás? Így kedvetek szegi egy kis eső? Titeket, barátaim, megfortézött egy aljas féreg, a honfibú, amit apáitok nagypéntek szallagos meséi tápláltak bennetek.
az elvesztett szabadságharc, az elnyomás, mi egymás rontja lelketek, s rossz fát tesz tüzére. Sejtjeitekre mikroszkopikus piócák tapadtak, a kis hitűség, a borulátás mérgének korokozói. No de barátaim, elhoztam nektek a megoldást. És benyúlt felöltőjének vörös bársonnyal bélelt belsejébe, előhúzva egy jókora piros cserzetből fedelű könyvet, amelyen aranybetűkkel ez állt. Hungarooptimizmus. Majd sorban farkas szemet nézett velünk, mint aki azt vizsgálja, miként hat világ megváltó tanúi híveire. Na, mi ez? Kétkedett töhötöm. Maga kuruzsló, fintorgott gyanakodva csontosi? Badarság, vetettem oda félváról. Látjátok, úgy beszéltek, mintha temetésről jönnétek éppen, és oda is tartanátok. Hát megelégedtek ti a halotti torok savanyú borával? Nem részegülnétek inkább jó aszuktól? Vénuszi nők ormait nem hágnátok meg? Itt a tanom neve optimizmus, s ez lelkesítheti újra nagyhatalommá a nyiszlet mellű nemzetet, hogy újra dagadjon a derűtől. Há, voltak éppen, nem, de be sem fejezte töltöm az ellenvetését, az idegen ércesen és öblösen dörögte. Hát és voltak éppen. Sem, nem, nincs. Így beszéltek ti honfivéreim. Hiányzik belőletek az akarat, a Wille zur Macht. Keseregtek, buslakodtok, a múlton merengtek, mint kivénhet örömlányok régi lottyat tökű bikáikon, akik már jó részt a föld alól böködik az ibolyát. Erre már lekászálódott rólam az unalom dörzsölt macskája, és kíváncsi lettem-e fes széltoló doktrinájára. Belelapoztam a könyvébe, majd a tartalomjegyzéknél ezt a röpke listát láttam. Magyar lélekanatómia. Mely szervünk felelős a butarin, népnyelven bubaj termeléséért, és hogyan kell amputálni? Az öngyilkosság, mint nemzeti specifikum, a gentridárító és káros hatásai. Patopál szindróma és nyelvi tünetei, vagy a kóros eljráérünk arra még. A turáni átok, mint spirituális szkizofrénia. Ott jelenkezik, ahol ketten-hárman összehajolnak a haza nevében. A kis hitűség kiskátéja, hogyan igeneljük az igent? Ökonomiai alapismeretek nagykorúvá váló gentri fiúknak, vagy hogyan ne lőtt főbe magad. És ugyanott egy kis reklám, könyvtelenítő készülék kezdő honfiaknak, vigadás sírás nélkül. Hát, már kedvem távadt volna párbajra hívni a fickot, hogy végre történjen valami ezen az esős délutánon, de ő leintett, elővette a második kötetet, s harsogni kezdte annak tartalmát. Preambulum. Ha győz az optimizmus, a szellem napvilága ragyog minden ház ablakán. Magyar királyságunk teljesen kiválik a birodalomból, a császár elhagyja Ausztriát a magyarokért cserébe, és menyecskéink piros kis ruhájáért élhal Párizs. A nép meg oly szapora lesz, hogy a magyar honfiak nem férnek el az anyaországban, s mert erős vágynak a békére, nem hadakoznak, nem foglalnak szomszédos területeket, hanem inkább a holdat gyarmatosítják. Hungari optimizmus, mint életforma, jókedv, progresszió, vigadás. Magának nincs sütnivalója, félcsizmás, csaptam le eléje a könyvet. Mindent a maga idejében. Én elhoztam önöknek a hungari optimizmust, távozzon belőletek a kis hitűség barátaim, már a csillagos ég sem határ. Ha elfogadjátok doktrinámat, akkor meglátjátok, hogy a Mont Everest csúcsán rak fészket a turulmadár. Nevünket újból imáikba foglalják a föld népei, de nem úgy, mint réges-régen, csupa barbár rettegésből, hanem hálából, hogy a magyarok kalauzolták végig őket az optimizmus útján, és hirdették a hazát a haladással együtt. Egy kis időre elragadta képzeletünk egy gondolatainkat a rejtélyes idegen szózata, melyet úgy intézett hozzánk, mint egy új vallást alapító nagyszakállú proféta, és amely egy szinte elképzelhetetlen világról szólt, ahol honfitársaink derülátóak. Ki hallott ilyet? Ebből tudtuk, hogy tébolyda szökevénnyel van dolgunk. Ime benyúlt felöltőjének másik oldalzsebébe, és előszedett egy csomó papírost, amelyeket az asztalra vágott, s mondta. Most egyedülálló lehetőség kaparásza ajtotokat, hiszen kedvezményesen megvásárolhatjátok a Hungaroluna részvénytársaság részvényeit, és becsületszavamra mondom, már nagyon kevés maradt, de én osztozni szeretnék-e kincsekben véletek. Az mifán terem, érdeklődtem kisé ingerülten, mert láttam házaló széltóval van dolgunk, aki fűtfát megígér, majd elnyeli valahol Ceylonban a tenger.
Honfitársaim, elég volt, hogy a gyarmati versenyfutásban hátul kullogunk, s kis ádriai flottánk nem győzi az iramot. Ezért mi eldöntöttük, hogy gyarmatosítjuk a holdat. És kibontott egy hatalmas holdfelszínt ábrázoló térképet, ami 64 vármegyére volt felosztva, a mellékelt listán pedig már csupán néhány főispáni hely tátongott. Nézzétek csak, ez itt új Kecskemét, ahogyan az anglusoknak van New Yorkjuk Amerikában. Ez meg Kassa szabad holdbéli városa. Ez itt a Kárpát vonulat, amott meg a Tátrafüredi rezort. Ha megragadjátok az alkalmat, főispánok is lehettek akkora területeken, mint az egész királyságunk. Szóval uraim, itt a kis telihold mellett kell aláírni, és mindössze ennyi dotációt kérek. És mivel jutunk fel a holdra? Tán turulmadarak nyakába kapaszkodva? Hát mit lélegzünk? Holdleget? És ha korog a gyomrunk, majd énekeljük a himnuszt? Vagy holdrizset termesztünk, élc előttünk, de már kezdtük is megszánni az idegent. Szurkáltuk, nyúztuk, csíptük kérdéseinkkel, mint mágia jelölt eretneket a hajdani inkvizitorok. De tántoríthatatlan maradt, és végül elregélte, hogy Stanley Heinrich már megtervezte a holdbéli fővárost is, Lunapestet. Eleinte még buváröltönyben járunk barátaim, s oxigénpalackokból lélegzünk, de hamarosan elkészül az atmoszféra indukciós gép, amellyel földi levegőt termelünk a holdon, majd hamiskásan meglebegtette, hogy a holdbéli rakétajáratok üzemeltetése is nagy üzlet, amihez szintén vannak eladó részvényei. No, ebből elég, rekesztettem be az ülést. Nem kérünk a mézes-mázas maszlagából és a furcsa terveiből, házaljon velük másút, menjen Lipotmezőre, ott talál elég vevőt. Viszontlátásra dörmögtem, és hátat fordítottam. Au revoir, ejtette ki Mélán töhötöm, és cigarettára gyújtott. Ostoba fráter szúrt oda skorpió szájával Csontosi, és egy fröccsöt rendelt a pincértőn. Az idegen feje ekkor már úgy világított a felháborodástól, mint egy töklámpás, és hatalmas karját felemelte, a mennyezetre mutatott, de azon túl egy halvány égitestre célzott, majd hosszan mennydörögte. Megbánjátok még, hogy ellenálltatok az optimizmus tanának. Elhoztam nektek a szőlővesszős nektáros jövendőt, de nektek nem kellett. Csak ültök itt, önnön buslakodásotok büdös pocsolyájában, átkozottak. Mikor Széchenyi felkiáltott, hogy tengerre magyar, apáitok a Balatonra rándultak le csónakázni. A viszontlátásra. Aztán telt múlt az idő, s a borongos búség közepébe felkapaszkodott a nap, mint a nagy annabáli csillár, és kihűzte testünkből az olmos tétlenséget, melyet az esővíz opálos párájából szippantottunk heteken át. Mikor Katinkát szorongattam fenn a Jánoshegyi erdőben, s fogammal téptem velencei sejemből szőtt bugyját, akkor jutott eszembe a különös kávéházi találkozás, melyre azóta nem sokat gondoltam. Amint visszatértünk a városba, töhötön várt ideiglenes legénylakásomon, bőséges farkasvacsorával és egy kisebb halomnyi hírlappal. Ettől megijedtem, mert töhötöm költőembernek vallja magát, és egy betűnyit sem hajlandó olvasni. Akkor mégis felkapta az egyik esti újságot, és felolvasta a címét, az első bekezdéssel együtt, minden egyes szavát külön hangsúlyozva, mint egy olvasni tanuló óceániai vadember. Holdra szállt aranyos Lónyai Ernő Géza, szenzáció, magyarok a holdon. Holdra szállt az első magyar rakétahajtásos légimasina, amit aranyos Lónyai Ernő Géza erdélyi gróf vezetett sikeresen át a földet ölelő szférákon. Fedélzetén 64 próbatelepesével rögtön megalapították a fővárosukat, Lunapestet. Felvették a kapcsolatot a magyar királyi kormánnyal, és a Szent Korona birtokának nyilvánítottak a föld kistestvérének egész felszínét és felszín alatti ásványkincseit. A világ kormányai táviratban gratuláltak a magyar királyi minisztériumnak a rendkívüli teljesítményért, úgy hírlik, Londonban és New Yorkban már bajszot növesztenek és pödörnek a férfiak, és bevezették a kötelező magyar nyelvoktatást. Az amerikai heraldikusok társasága kinyilvánította, hogy az amerikai sas voltak éppen kerecsen sólyom, azaz a magyarok turulmadara, zászlójuk piros-fehér sávjai pedig önmagukért beszélnek. Chicagóban Kossuth szobrot avattak, a heroikus alkotáson a magyar nép Mózese Diana istennőt csókolja szájon, és új frigyet hirdet a föld és a hold között. Aranyos Lónyai Ernő Géza első földre küldött táviratában a következőt írta. Megérkeztünk. Stop.
Termeljük a levegőt. Stopp. Budapestről csak a Lipotmezei intézetből tartottak velem. Stopp. Éljen a hungaró optimizmus. Stopp. Köszönöm. Köszönjük szépen. És akkor az est zárásaképpen megkérném Marcsák Gergelyt, hogy zenéljen még nekünk. Pereg Somi költő, Kecskés Béla versét szeretné belénekelni. A címe Szerelem. Új évnek hajnalán, sikongó jegeken, hazavitt engemet az óvó szerelem. Letett az ágyára, gyöngéden betakart, elfújta a fagyot, elűzte a vihart. Vigyázó szerelem, egyetlen istenünk, ez évben, ínségben mindétig. Légy velünk, légy velünk, légy velünk. Új évnek hajnalán, sikongó jegeken, hazavitt engemet az óvó szerelem. Letett az ágyára, gyöngéden betakart, elfújta a fagyot, elűzte a vihart. Vigyázó szerelem, egyetlen istenünk, ez évben, ínségben mindétig. Légy velünk, légy velünk, légy velünk. Testével becézett, szavával itatott, nem bánta sebemet, nem nézte ki vagyok. Nyitom a szememet, a köpből nap húzik, káoszos lelkemben elhallgat a kulik. Vigyázó szerelem, egyetlen istenünk, ez évben, ínségben mindétig légy velünk. Vigyázó szerelem, egyetlen istenünk, ez évben, ínségben mindétig légy velünk. Légy velünk, légy velünk. És a korábban már idézett, említett Tárci Andor ungvári költő verse, a címe Ungnak és Tiszának. Ungnak és Tiszának örök a járása, mint konok szívünknek szilaj lobogása. Szilaj sodorása Ungnak és Tiszának, arcunkra rót jele ősi kopja fának. Vereckénél susog rengeteg nagy erdő, lovasoknak árnya az egekig felnő. Az egekig felnő, sűrű, sötét felhő, eleink borából támad bíbor eső. Munkács szép várának kövei peregnek, Zrínyi Ilonának könnyűi erednek. Könnyűi erednek, sárral keverednek, valahol titokban zászlókat temetnek. Csillaglátó táltos, forrósítsd a vérem, ne hagyd elszunnyadni, acélozd meg hitem. Acélozd meg hitem, én egyetlen kincsem, amit nem vehet el semmiféle isten.
Dunának és Tiszának örök a járása, mint konok szívünknek szilajd lobogása, szilajd sodorása, Dunának és Tiszának őrzői vagyunk mi, ezer éves lángnak. Köszönjük szépen, hogy eljöttek, köszönjük, hogy itt lehettünk. Mi voltunk az Előretolt Helyőrség irodalmi és kulturális melléklet szerkesztősége, illetve az Előretolt Helyőrség Író Akadémia. Szép estét kívánok, viszontlátásra!